Krisztus szeretetével és a feltámadás reménységével köszöntelek benneteket nagy-nagy szeretettel, azokat is, akik most itt vagytok az Isten tiszteleten, és benneteket is, akik követtek bennünket az interneten keresztül, vagy éppenséggel utólag nézitek vissza ezt az igehirdetést, legyen áldás számotokra ez az alkalom. Múlt héten, amikor Jézus keresztjét és a feltámadásnak az erejét ünnepeltétek és emlékeztetek meg róla, akkor nem tudtam veletek lenni sajnos, mert egy legációs kirendelésem voltam. Nagyvarsányi baptista gyülekezet, az Ilki baptista gyülekezet és az Aranyosapáti baptista gyülekezet is szeretetteljes köszöntését küldi nektek a Trinity gyülekezetnek. Tegnap pedig Papkó Tamással, lelkipásztorunkkal Budapesten voltunk együtt, és ő is küldi szeretetteljes köszöntését. A Vekker gyülekezetben szolgál most éppenséggel, és üzeni, hogy hiányoztok neki nagyon. Na de hát remélem, hogy erre a délelőttre hiánypótló leszek, és én is át tudom adni azt az üzenetet, amit az Úr Jézus Krisztus rám bízott. A János evangéliumának a tanulmányozási sorozatából ez lesz az utolsó igehirdetés, és azt gondolom, hogy méltó befejezés lesz. Amikor erről az ige szakaszról, amit majd mindjárt fel fogok olvasni, amikor erről az ige szakaszról én egy mélyebb tanulmányt készítettem most a felkészülés alatt, megdöbbentő volt számomra, hogy ebben az 5 igeversben mennyi minden benne van. És szeretnélek most arra hívni benneteket, hogy gyertek velem, és a mai igehirdetés az tulajdonképpen egy tanulmányozás is lesz, és egy önvizsgálat. Hát erre fog hívni majd ez az alapige, majd meg fogjátok látni. János evangéliumának 21. fejezetéből a 15-től a 19. versig tartó rész. Ez a Bibliánkban, magyar nyelvű Bibliánkban ugye tulajdonképpen egy alcímmel is ellátott kis rövid szakasz, mégpedig Péternek a helyreállítása. Tehát akkor így szól az ige. Miután ettek, így szólt Jézus Simon Péterhez. Simon, Jóna fia, jobban szeretsz engem, mint ezek? Ő pedig így felelt. Igen, Uram, te tudod, hogy szeretlek téged. Jézus ezt mondta neki. Legeltesd az én bárányaimat. Másodszor is megkérdezte. Simon, Jóna fia, szeretsz engem? Ő ismét így válaszolt. Igen, Uram, te tudod, hogy szeretlek téged. Jézus erre ezt mondta neki. Őrizd az én juhaimat. Harmadszor is szólt hozzá, Simon, Jóna fia, szeretsz engem? Péter elszomorodott, hogy harmadszor is megkérdezte tőle Jézus, szeretsz engem? Ezért ezt mondta neki. Uram, te mindent tudsz. Te tudod, hogy szeretlek téged. Jézus ezt mondta neki, legeltesd az én juhaimat. Bizony, bizony mondom neked, amikor fiatalabb voltál, felövezted magadat, és oda mentél, ahova akartál. De amikor megöregszel, kinyújtod a kezedet, más övesz fel téged, és oda visz, ahova nem akarod. Ezt azért mondta, hogy jelezze, milyen halállal dicsőíti meg majd Istent. Miután ezt mondta, így szólt hozzá, kövess engem. Foglaljatok helyet, imádkozni az igehirdetés végén fogunk együtt. Egy olyan történet áll előttünk, amely az egyik legbensőségesebb kapcsolatról, ugyanakkor az egyik legdrámaibb beszélgetésről is szól Jézus és az ő szeretett tanítványa Péternek a személyében. Mindenképpen el kell mondanom, hogy ez a párbeszéd, ez majd csak azután zajlik, miután Péter, akiről azt feltételezzük, azt gondoljuk, hogy a legközelebb álló tanítványa volt Jézusnak, megtagadja az élő Istent 3-szor is. És szeretném is megkérdezni tőled, hogy volt-e már olyan, hogy esetleg csalódtál valakiben? Soha nem volt még ilyen, igaz? Soha nem csalódtál még senkiben. Volt-e olyan, hogy magadnak okoztál csalódást? Volt-e olyan esetleg, hogy valaki más csalódott benned? Tehát te okoztál csalódást neki. Amikor csalódást okozunk valaki másnak, akkor ott van egy hatalmas nagy teher a szívünkön. És tulajdonképpen azon gondolkodunk, hogy van-e innen kiút. Van-e olyan szeretet
ami képes mindezt helyreállítani. Mert hát azért tudjuk, hogy jelen kultúránkban egy olyan szeretet vesz bennünket körül, ami tulajdonképpen a körülményektől függ. Hogyha valaki jót tett velem, akkor szeretem, tudok hozzá kapcsolódni, viszonyulni, ha nem, akkor hát elengedem, és nem tudok már ugyanúgy tekinteni rá, mint azelőtt. Na de arra a kérdés, hogy van olyan szeretet viszont, ami ezt el tudja fedezni, na arra a válasz az Jézus Krisztusnál található, és abban a párbeszédben, amit én most itt felolvastam. János evangélista, aki leírta ugye ezt az evangéliumot, és még egyébként ugye írt 3 levelet is, a Jelenések könyvét is tulajdonképpen ő írta le, kiemelten sokat foglalkozik azzal a szeretettel, ami Jézus Krisztusnál van, és ami képes helyreállítani a legnagyobb mélységből is az embereket. Az evangéliumában is, és a levelében is megjelenik az isteni szeretet, és hát én azt gondolom, hogy a Szentlélek megbízta ezzel a nagyon-nagyon különleges munkával. Hogy amikor az utókorra hagyja ezeket az írásokat, a későbbi olvasóinak a kezébe adja, akkor meg tudják érteni az olvasók, a Biblia olvasók, hogy mi a különbség az isteni szeretet és az emberi szeretet között. És mint ahogy elmondtam, ugye a szakasz tulajdonképpen Péter helyreállításáról szól, amely rendkívül mély és gazdag üzeneteket hordoz a szeretet természetéről, és különösen Jézus Krisztus és az ember kapcsolatában. Hát tudjuk Péterről azt, hogy egy nagyon-nagyon magabiztos személyiség volt. Egy olyan tanítvány volt, aki egy igazán szolgáló szívű, aki tulajdonképpen azonnal otthagyott mindent, amikor Jézus megszólította őt, hogy kövess engem, és emberhalásszá foglak téged tenni, ne félj, emberhalász leszel, azonnal otthagy mindent. Amikor Jézus beszélget a gazdag ifjúval, és azt mondja neki, hogy már csak egy hiányzik, hogy osszd szét a vagyonodat, szomorúan elmegy, és Péter azt mondja neki, hogy Uram, de velünk mi lesz? Mi tényleg mindent hátrahajtunk, és követtünk téged. És akkor emellett még azt is tudjuk Péterről, hogy óriási kijelentéseket kapott az Istentől. A 12 tanítvány közül ő volt az első, aki azt tudta mondani, azt tudta válaszolni arra a kérdésre, hogy ti kinek tartotok engem. Azt mondta Jézusnak, te vagy a Krisztus, az élő Isten fia. És akkor mit mond neki Jézus? Boldog vagy Simon Jóna fia, mert nem test és vér jelentette ki ezt neked. Az Isten jelentette ki neki, hogy Jézus Krisztus, az élő Isten fia. És hogyha megnézzük Péter személyiségét, az ő jellemét, akkor mai nyelven, a mai kultúránkban azt mondhatnánk, hogy na, ha ez az ember megjelenik valahol, akkor ott van az alfahím. Látod, hogy egy vezető egyéniség, egy nagyon magabiztos, egy hatalmas nagy önbizalommal rendelkező ember. Na ez az ember, ez a tanítvány, amikor először nézett szembe önmagával, akkor értette meg igazán, hogy mi is van az ő szívében. Tehát az embernek a szívében, az ember szívének mélységében vannak olyan dolgok, amiket nem is ismer, meg nem is tudja, hogy ott van, csak hogyha az élő Isten ad egy olyan szituációt, akkor lesz nyilvánvalóvá csak. És Péter a 3-szori tagadása közben értette meg, hogy mi is van az ő szívében valójában, akkor nézett szembe először önmagával. Hát megdöbbentő volt tényleg számomra, amikor ezt a tanulmányt készítettem, mert belehelyeztem magam Péternek a helyébe. És minthogyha Jézus velem beszélgetett volna. És azt éreztem, hogy én vagyok Péter. Aki azt gondolja magáról, hogy én szeretem a legjobban az Istent. És én képes vagyok bármit érte megtenni. És amikor elolvastam ezt a szakaszt, akkor az Úr Jézus szembesített azzal, hogy fú, figyelj, az, ami a te szívedben van, arra még nem világítottam rá, de most gyere és megtesszük ezt. És azért arra kérlek, hogyha most megyünk tovább ebben az igéhirdetésben, ebben a tanulmányozásban, akkor képzeld magad Péter helyébe. Engedd a Szentléleknek, hogy most szóljon hozzád. Képzeld azt, hogy Jézus ott ül melletted, és beszélgetni akar veled. És azt akarja, hogy megérts, hogy mi van a te szívedben, amire egyedül ő képes csak rávilágítani. Hát a beharangozóban, ami a Facebookon volt, olvashattátok, úgy írtam le, hogy Jézus és Péternek a párbeszéde, az tulajdonképpen egy lélektani küzdelem, ahol a szeretet fogalmak egymással szembe kerülnek.
És az az igazság, hogy amikor arról beszélünk, hogy hát tanulmányozzuk János evangéliumát, akkor muszáj vagyunk tényleg tanulmányozni. Ezért most hoztam nektek egy képet, amit szeretném, hogy Oli, hogyha kivetítenénk. 2 szeretet fogalom lesz rajta. Remélem, hogy talán hátrébről is jól olvasható. Ha elolvassuk a Bibliánkat, akkor csak annyit olvasunk, hogy Péter, szeretsz engem? Igen, szeretlek. Péter, szeretsz engem? Igen, szeretlek. Péter, szeretsz engem? Igen, szeretlek. És akkor azt szoktuk mondani, hogy 3-szor kérdezte meg Jézus Pétertől, hogy szeretsz engem, hogy bebizonyítsa azt, hogy igen, amikor már megtagadta 3-szor, akkor meglegyen a helyreállítás, és Péter megértse, hogy hát jó, igen, tényleg vétkeztem. Tényleg nagyon rosszat tettem. Na figyeljetek, van 2 szeretet fogalom, amit ide felírtam, ez elengedhetetlen ahhoz, hogy meg tudjuk érteni ennek a szakasznak az igazi üzenetét. Ez az agapé és a filia. Amikor az Isten nyelveket teremtett, nyelveket alkotott, akkor a különféle szavaknak jelentéstartalmat biztosított, és a szeretet az egy nagyon-nagyon tág fogalom. Különféleképpen lehet szeretni. Nagyon-nagyon sokféleképpen lehet szeretni. És képzeljétek el, hogy ugye az agapé szeretet, ami ismerős lehet számunkra, mert a karácsonyi evangelizációs alkalmunkat is úgy hívják, hogy agapé vacsora, és tulajdonképpen ez a szó, ez ismerős lehet számunkra. Na, amikor az Isten nyelveket alkotott, és a görög nyelvbe, az Új Szövetségben lejegyzett görög nyelvbe belehelyezte ezt a szót, hogy agapé, akkor még az ókori bölcsek, filozófusok sem tudtak ezzel mit kezdeni. Mert használták, egy kevésszer leírták, de nem értették igazán, hogy mi ennek a jelentéstartalma. És amikor megjelenik az Úr Jézus, elközelít az Isten országa, eljön közénk az élő Isten, akkor, amint már említettem nektek, János evangélista nagyon sokat foglalkozik az isteni szeretettel, azonnal megtölti ezt a szót, hogy agapé tartalommal. Azonnal tartalma lesz ennek a szónak, hogy agapé. Azt is mondhatnánk, hogy az agapé szó, az tulajdonképpen az Új Szövetség számára készült. Az evangélium számára készült az agapé. Na nézzük meg, csak így nagyon röviden menjünk rajta végig, és tényleg nagyon fontos lesz a továbbiakban. Most az agapéról ugye láthatjuk, ki is írtam nektek, csak egy ilyen rövid felsorolás, hogy az eredete isteni, kegyelemből fakadó, kifejezi, hogy mennyire szereti az embert az Isten. A természete feltétel nélkül és önfeláldozó. Érezzük ennek a súlyát, hogy feltétel nélkül és önfeláldozó. Kész áldozatot hozni a másikért. Megnyilvánulása az akarati döntés és a szolgálat. Döntés alapú szeretet. Eldöntöm, hogy szeretem a másikat. És forrása Jézus, valamint a Szentlélek munkája, és típusa összefoglalóan kezdeményező szeretet. Mert úgy szerette Isten a világot, hogy az egyszülött fiát adta, hogy aki hisz őben ne elnevesszen. És Pál apostol pedig mit mond a római levélben? Azt mondja, hogy Jézus már akkor meghalt értünk, amikor mi még bűnösök voltunk. Hát mi ez, hogyha nem kezdeményező és egyoldalú szeretet? Amikor mi bűnösök voltunk, amikor a mi vétkeink miatt neki sebeket kellett kapnia, akkor is szeretet. És azt mondta, hogy végigcsinálom, feszítsenek keresztre. Na ez a kezdeményező szeretet. És akkor a másik szó, amiről még eddig kevesebbet szóltam, ez talán a legjobban kifejezi ezt az emberi szeretetet, ezt a kölcsönös, baráti szeretetet. Ezt tudjátok ahhoz párosítani, amikor Jézus azt mondja, hogy szerette Lázárt, az ő barátját. Na ő így szerette, filiával szerette a barátját, Lázárt, de istenként agapéval szerette. Na és akkor ugye ez egy emberi eredetű, érzelmi kötődésből fakadó. Hasonlóságon, közös élményeken és szimpátián nyugszik. Ugye érezzük a kettő között a különbséget. Nem kezdeményező, nem egyoldalú, hanem valami kell, valami biztosíték, ami alapján én tudok nyitni a másik felé, mert ő már valami jót tett velem, tehát szimpátián nyugszik. Természete kölcsönös, érzelmi és baráti, ez a kétirányú kapcsolat, nem egyirányú, ragaszkodásban és örömben nyilvánul meg. Ugye a forrása az emberi lélek. Ilyen az ember. Ezzel a szeretettel lett teremtve az ember. És nézzétek meg, hogy típusa összefoglalóan válasz szeretet, és amit én még felírtam magamnak, ösztönösen alakul pozitív vagy negatív irányba a körülményektől függően. És akkor hogy tényleg hozzuk ide közelebb is hozzánk ezt. Hogy Péter, amikor megtagadta Jézust, akkor szembesült vele,
hogy ő nem tudja azzal a szeretettel szeretni őt, amihez hozzátartozik az önfeláldozás. Nem tartozik hozzá az őszinteség, hanem a körülményektől függően változik. Mert amikor már megkérdezték Pétert, hogy hát nem te is hozzá tartozol? Akkor azt mondta, hogy nem, én nem ismerem ezt az embert. A körülmények megváltoztatták azt a szeretetet, ami az ő megnyilvánulás, az ő kijelentése volt, hogy már pedig ő annyira szereti Jézust. És akkor, hogy ezen egy picit tovább lépjünk, ezen a két szeretet fogalmon, és ne én magyarázzam ezt meg nektek, figyeljétek, hogy János mit mond az első levelében, 4. rész, 9-10. versek. Abban nyilvánult meg Isten irántunk való szeretete, hogy egyszülött fiát küldte el Isten a világba, hogy éljünk ő általa. Ugye ez az úgy szerette Isten a világot. Ez a szeretet. Ez zárójelben megjegyzem, hogy agapé. János megmagyarázza nekünk, hogy mi az agapé. Mi az agapé szeretet. Ez a szeretet, és nem az, hogy mi szeretjük Istent, hanem az, hogy ő szeretett minket. És elküldte a fiát engesztelő áldozatul bűneinkért. Tehát még maga a Biblia is megmagyarázza, hogy mi az, hogy agapé szeretet. És tartalommal telik meg az agapé. Úgy szerette Isten a világot. Ez a szeretet. És nem az, hogy mi szeretjük Istent. Mi nem tudjuk így szeretni Istent. Csak Isten tud kezdeményezően szeretni bennünket. Na, és akkor rátérve konkrétan erre a párbeszédre. És még mindig maradunk ugye a szeretetnél, ami kimeríthetetlen. Azzal kezdődik az alapige, hogy miután ettek, Jézus így szólt Péterhez. Hát eszembe jutott, hogy amikor én csalódást okoztam valaki másnak, vagy éppenséggel fordítva, hány esetben fordult az elő, hogy mondjuk amikor haragudtam rá, mert kihozott a sodrombokon, hányszor volt az, hogy egy nagyon finom ebéddel vagy egy vacsorával vártam volna. Előtte, mielőtt Jézus Péterhez szólt volna, egész éjszaka a tanítványok haláztak, ugyanúgy, mint a kezdetek kezdetén, semmit nem fogtak. És Jézus azt mondja neki, vessétek ki a hálóitokat. És akkor meglátják, felismerik, hogy ő az. Péter még ki is száll a hajóból, hogy oda menjen Jézushoz, és ott várja parázsal. És a parázs fölött meg ott van a sült hal, meg a kenyér. Hogy egy konfliktus kezelés, egy csalódás után tulajdonképpen ezt teszi Jézus. Megvendégeli. Arra kérlek most, hogyha megyünk tovább, akkor gondolj egy olyan esetre, amikor te csalódást okoztál valaki másnak, vagy fordítva. Egy konkrét esetre gondolj, egy konkrét személyt képzelj el. Képes lennél-e, vagy képes voltál-e megtenni azt. Felhívod, és azt mondod neki, hogy gyere, mert a legfinomabbat főztem neked. Gyere, beszéljük meg. Ez az agapé szeretet. Ez a kezdeményező szeretet. Nem úgy beszéljük meg, hogy egy félreeső helyen egymással kiabálva, hanem gyere, főzök neked valami finomat. És az otthonomba fogadlak. Na, hát az első kérdés akkor, a 15. versben. Simon, Jóna fia, jobban szeretsz engem, mint ezek? Jézus egy ilyen középfokú határozó szót használ, hogy jobban, mint ezek. De miért? Azért, mert a múltbeli önhitségével akarta szembesíteni. Máté evangéliumának 26. fejezetében olvassuk a következőt. Miután elénekelték a zsoltárokat az utolsó vacsora után, kimentek az olajfák hegyére. Akkor így szólt hozzájuk Jézus. Mindnyájan megbotránkoztok bennem ezen az éjszakán, mert megvan írva, megverem a pásztort, és elszélednek a nyájúai. De miután feltámadtam, előttetek megyek Galileába. Ekkor Péter így szólt. Ha mindenki megbotránkozik is benned, én soha nem botránkozom meg. Jobban szeretsz engem, mint ezek. Mert azt mondja, ha ezek a többiek, ez a többi tanítvány is megbotránkozik benned, én akkor is szeretlek téged, és én nem fogok megbotránkozni. Jézus erre ezt mondta neki, bizony mondom neked, hogy ezen az éjszakán, mielőtt a kakas megszólal, 3-szor tagadsz meg engem. Péter így válaszolt, hatalmas önbizalom, figyelj, ha meg is kell halnom veled, akkor sem tagadlak meg. Ugyanígy beszélt a többi tanítvány is. Jézus szembesíti azzal a múltbeli önhitséggel, amit Péter tanúsított. Jobban szeretsz engem, mint ezek.
És figyeld, nem azt mondja, hogy szeretsz, isteni szeretettel, agapéval. Úgy is mondhatnánk, hogy jobban szeretsz engem isteni szeretettel, mint ezek. Értitek a különbséget? Tehát nem csak az, hogy szeretsz egyáltalán isteni szeretettel, még jobban, mint a többi tanítvány. És Péter válasza, igen, Uram, te tudod, hogy kedvellek, ragaszkodom hozzád. Csak emberi szeretettel tud válaszolni. Nem tud isteni szeretettel. Csak azt mondja, hogy igen, Uram, kedvellek téged, ezt te nagyon jól tudod. Na, ettől függetlenül mély megtört és őszinte volt Péternek a válasza, és minden helyreállás ezzel kezdődik. Hogy visszamegyünk oda, ahonnan indultunk. A probléma forrásához, az igazi mélységbe. Kezdjük innen, azt mondja Jézus. Menjünk el ide, hogy nézzük meg egyáltalán, ne is beszéljünk arról, hogy szeretsz engem. Menjünk vissza a múltbeli önhitséghez, amikor bizonygattad, hogy mennyire szerettél. Jobban szeretsz engem, mint ezek. Második kérdés, figyelj. 16. versben. Simon Jóna fia, szeretsz engem? Nem arról van szó, hogy jobban, mint ezek a tanítványok, hanem hogy egyáltalán isteni szeretettel, azzal az önfeláldozó szeretettel szeretsz engem. Tegyük félre azt, hogy jobban-e, mint a többiek. Szeretsz engem egyáltalán önfeláldozó, kezdeményező szeretettel. Péter a következőt válaszolja, hát igen, Uram, szeretlek téged, kedvellek téged, de csak emberi módon, csak emberileg tudlak szeretni. Nem tudok úgy szeretni, mint te. Jézus itt már nem hasonlítja a többi tanítványhoz Pétert, mert a szeretetnek a személyes mélységeire akar igazán rákérdezni. Érezted már ezt? Hogy ahogy az ember most szolgál, én biztos, hogy jobban tudnék. Hogy valamit, amit az a másik ember csinál, annál én biztos, hogy jobban meg tudnám csinálni. Figyeljetek, hányszor éreztem már ilyet, és a Szentlélek megszégyenített engem. Hányszor éreztem, néztem, na én ezt biztos jobban tudnám csinálni. És akkor még kiderül az is, hogy még annyira sem szeretem Istent, ahogy a nő kívánná. Isteni, agapé szeretettel. Nem, hogy jobban, mint a többiek. És akkor figyeljétek a harmadik kérdést. Na, ez brutális. Na, ez nagyon durva, figyeljétek. 17. vers. Simon, Jóna fia, szeretsz engem? Csak itt a filia szó szerepel, hogy kedvelsz engem egyáltalán. Értitek? Már nincs is arról szó, hogy isteni szeretettel szeretsz, hanem kedvelsz engem. Hogy igazán felhozza Jézus azt, ami Péter szívének a mélyén van. Nem csak arról van szó, hogy 3-szor kérdezi, hogy szeretsz-e, mert hogy 3-szor megtagadta, hanem meg akarta értetni vele, és szembesíteni akarta azzal, hogy miért tagadta meg. Nem csak önmagában a helyreállításról van szó, hogy a 3 kérdés. Meg azt kérdezi tőle, ragaszkodsz-e hozzám, kedvelsz engem, egyáltalán emberi módon szeretsz engem. És figyelj, Péter a következőt mondja szintén a 17. versben. Péter elszomorodott, hogy harmadszor is megkérdezte tőle, szeretsz-e engem? Ezért ezt mondta neki, Uram, te mindent tudsz. Te mindent tudsz. Te tudod, hogy szeretlek téged. Kedvellek. De csak a filiával, az emberi szeretettel. Értitek, hogy indultunk onnan, hogy egyáltalán isteni szeretettel szeretsz, de jobban, mint a többi tanítvány. Jön a második kérdés, csak szeretsz engem egyáltalán isteni szeretettel? És akkor a harmadik kérdés meg az, hogy egyáltalán kedvelsz engem. Előhássa, felhozza, csalárdabb a szív mindennél. Emlékeztek erre az igeversának, és van egy ilyen jelentés, hogy mélyebb a szív mindennél. Vannak olyan dolgok az emberi szívben, amiről nem is tud az ember. Ami csak Jézus egyszerűen csak rávilágít. Hát engedd meg az Istennek, engedd meg a Szentléleknek, hogy ma rávilágítson erre. Ha van esetleg valami olyan bűn a szívedben, és eszedbe jutott valami olyan történet, amikor te okoztál csalódást másnak, engedd meg, hogy a Szentlélek ma erre rávilágítson. És engedd meg, hogy elvezessen arra, hogy isteni szeretettel tud majd szeretni. És Péter megrendül, és válaszában már nem is a szeretete minőségével érvel, hanem csak azt mondja, te mindent tudsz, Uram, te mindent tudsz. És minthogyha Jézus a következőt mondta volna neki, tudom, hogy most nem tudsz még azzal a tökéletes szeretettel szeretni, amit korábban mondtál,
de hajlandó vagyok ott kezdeni, ahol te most tartasz. Onnan induljunk el. Ez az alázat. Elindultunk onnan, és ezt még egyszer elmondom nektek. Azt kérdezte Jézus Pétertől, hogy isteni szeretettel szeretsz-e, de jobban, mint a többiek. Másodjára azt kérdezi, hogy egyáltalán szeretsz-e isteni szeretettel, aztán harmadjára meg azt kérdezi, hogy egyáltalán kedvelsz-e, emberi szeretettel, valahogyan ragaszkodsz-e hozzám. Na itt már Péter elszomorodik, mert tudja, hogy miről van itt szó. És azt mondja, hogy Uram, te mindent tudsz. Te mindent tudsz. Jézus lehajol Péter szintjére, hogy onnan tudja felemelni, és szolgálattal megbízni. És akkor azt mondani neki, hogy őrizd az én juhaimat, legeltesd az én bárányaimat. És azt mondja neki, hogy ne félj, mert emberhalász leszel. Sőt, a legdurvább, azt mondja, neked adom a menny és pokolnak a kulcsait. Ha ott nincs szeretet, amikor a kezedben van a mennynek és a pokolnak a kulcsai, a kapuknak a kulcsai, ha ott nincs szeretet, az nagyon veszélyes. És tudta Jézus, hogy először Pétert szembesítenie kell azzal, hogy mi is van igazán a szívében, és azután bízta meg csak szolgálattal. És azt mondja neki az alapige végén, kövess engem. Na most, amikor igazán szembesültél vele, hogy milyen vagy, és felismered azt, hogy mennyire szükséged van rám, akkor mondja azt, hogy na gyere, kövess engem, és szolgálattal bízza meg. És akkor még a 18-19. versben, bizony, bizony mondom neked, amikor fiatalabb voltál, felövezted magadat, és oda mentél, ahova akartál. De amikor megöregszel, kinyújtod a kezedet, más övesz fel téged, és oda visz, ahova nem akarod. Ezt azért mondta, hogy jelezze, milyen halállal dicsőíti meg majd Istent. Hát ugye a hagyomány szerint Pétert keresztre feszítették, de fejjel lefele. Mert képes volt önfeláldozóan szeretni Jézust és meghalni érte Rómában, de azt mondta, amikor elfogták, hogy arra viszont nem vagyok méltó, hogy engem is úgy feszítsenek keresztre, mint ahogy az én Uramat Jézus Krisztus, hanem csak fejjel lefele. Az élete végén már képes volt erre. De ahhoz szembesítenie kellett Jézusnak, hogy mi is van az ő szívében, hogy saját magát reálisan tudja látni. Hogy az a kép, amikor tükörben néz, az helyes legyen. Az ne egy hatalmas önbizalommal teli embert adjon ki, hanem egy olyan alázatos embert, aki azt mondja, igen, ez vagyok én, de Isten nélkül semmi vagyok. Jézus Krisztus nélkül semmi vagyok. Na és akkor figyeljétek, közeledve a vége fele. Amikor én ezen gondolkodtam tényleg, hogy jó, hogyha az ember nem tud úgy szeretni, mint Isten, mert képtelen rá. Mert egyszerűen a genetikájába nem kódolták azt bele, hogy az isteni szeretet, az agapé szeretet benne van, hanem csak az a másik, a filia szeretet, az egyszerű, az emberi szeretet, a ragaszkodás, ami nem kezdeményező. Akkor hogy lehet olyanná válni, mint Jézus? Hát nem arról szól egy csomó prédikáció, meg egy csomó tanítás, hogy még inkább olyanná válunk, mint az Úr Jézus Krisztus, az újjászületésünk után, ez a megszentelődés folyamata, hogy tényleg, amikor visszajön hozzánk, akkor azt tudja mondani, hogy gyertek, atyám áldottai, örököljétek az országot, ami kezdettől fogva nektek el van készítve, és méltóképpen elfoglaljuk azt a helyet. De akkor én hogyan tudok úgy szeretni, mint Jézus? És Szentlélek rávilágított arra, hogy amikor Pál apostol a lélek gyümölcseiről beszél, akkor előtte a következőt írja, hogy ezt megértsük ennek a folyamatát. 17. versben figyeljetek, Galata 5.17. Mert a test kívánsága a lélek ellen tör, a léleké pedig a test ellen. Ezek viaskodnak egymással, hogy ne azt tegyétek, amit szeretnétek. És 22-23. versben meg a lélek gyümölcsei, figyelj, szeretet, öröm, békesség, nem is olvasom tovább, az első az agapé szeretet. Tehát a lélek gyümölcse, a te életeden megjelenő lélek gyümölcse, a Szentlélek munkája, a felsorolásban az első, agapé szeretet. És így válik világossá a számunkra, hogy hogyan tudunk isteni szeretettel szeretni. Úgy, hogy az agapé szeretet döntés alapú. Hogy az Isten, Jézus Krisztus nem válogatott, hogy kiért fog meghalni, vagy kiért nem. Mindenkiért meghalt a világon. Mindenkinek a bűnéért meghalt. Teljesen mindegy, hogy ki az, aki hozzáfordult, nem fordult hozzá, mindenkinek a bűnéért meghalt. Kezdeményező volt a szeretete. És akkor Pál apostol leírja, hogy a benned levő lélek, az viaskodik a testeddel. És végső soron mindig te döntöd el, hogy akkor szeretni fogod ezt az embert, vagy nem. Értitek?
hogy amikor megbánt téged valaki, akkor a lélek benned viaskodik. Az újjászületett ember, a Szentlélek viaskodik a testével, és ő hozza meg a döntést. Oké, nem mondom ki azt a szót rá, hanem akkor meghívom ebédelni, és azt mondom, hogy miután ettek, ugye így szólt Jézus Péterhez. Így rendezem a kapcsolatot. Az elsők között van a felsorolásban az agapé szeretet, a lélek gyümölcse, a döntés alapú szeretet, a kezdeményező. És tudjátok, hogy, és így tényleg most már így befejezve, azért volt erre nagyon nagy szükség még, mert olyan küldetésekkel bízta meg az Úr Jézus Pétert, és téged is, aki itt ülsz, ahol emberekkel kell foglalkozni. És ez a világ nem ismeri azt a szót, hogy agapé szeretet. Aki nem találkozik még Jézussal, az nem tudja, hogy milyen az isteni szeretet. Azt a szeretetet csak te tudod neki bemutatni. Gondolj bele, akiben a Szentlélek munkálkodik. Akinek a forrása az agapé szeretet. Akiből kiáramlik az élővíznek a forrása. És amikor azt mondja Péternek Jézus, hogy ne félj, ezentúl emberhalász leszel, hát akkor az mi másra vonatkozik, mint sem csak arra, hogy emberekkel kell foglalkoznia. Hogy a világ mélységes szellemi tengeréből, a bűn és a reménytelenség sötét vizéből az embereket kimentse. Ez a misszió. Bemutatni az Istennek a szeretetét, hogy hogyan képes szeretni. Másképpen szeret az Isten, mint az ember. És tudjátok azért, mert amikor nyitott szemmel járunk a világban, és azt látjuk, hogy egy csomó olyan dolog történik, és emberek úgy viselkednek, ami a mi értékrendünkkel nem megegyező. Találkoztatok el ilyennel már sokszor, igaz? Hogy azt, az a bűnnek a fertője, ami ott van. Én azt messziről el fogom kerülni azt a helyet, meg azokat az embereket is. Nagyon távol fogom magam tartani tőlük. És azt mondja Péternek, hogy emberhalász leszel. Még neked is azt mondja, emberhalász leszel. Az, ami körülötted történik, az, hogyha agapé szeretet, a Szentlélek munkájával az isteni, a kezdeményező szeretet megjelenik a szíveden, akkor az történik, hogy a szemed helyett a lelkeddel kezdesz el látni. És a misszió valódi arca megjelenik, az elveszett embernek a tekintete. Hogy az, aki bűnös, az, aki megkötözött, aki szellemi rabságban van. Arra nem azt mondod, hogy elkerülöm, mert hogy megtanultam azt az igeverset a Bibliából, hogy ne igazodjatok-e világhoz. Persze, szellemi értelemben, de hogy igazodunk hozzá. De az emberhez kötődöm. Mert a szemem helyett a lelkemmel kezdek el látni. És azt látom, hogy ha ezt az embert nem fogom szeretni agapé szeretettel, akkor belegyalogol a halálba. Amikor megjelenik a tanítványoknak feltámadása után Jézus, akkor azt mondja nekik, hogy elküldelek titeket arra, hogy bűnöket bocsássatok meg. Ha nincs agapé szeretet, hogy bocsátunk meg bűnöket? Akkor nem úgy fogunk gondolkodni, hogy ez a világ, ez a teremtett világ sóvárogva várja az Isten fiainak megjelenését. Mert az viszont kódolva lett az emberbe, hogy oldhatatlan vágy legyen a szívében arra vonatkozóak, hogy szeressék és elfogadják. És a világ nem ismeri azt a szót, hogy agapé, nem ismeri annak jelentéstartalmát. Aki viszont Jézus szeretetével szolgál a világban élők felé, akkor az azzal a szolgálattal fogja őket megközelíteni, hogy hát igen, na ez a teremtett világ tényleg várja, hogy én megjelenjek. Mert éhesek a szeretetre. A kezdeményező, az önfeláldozó szeretetre, ami egyoldalú, és nem függ a körülményektől. Csak így lehet embereket menteni és a misszióba beleállni. Hogy mindegy, hogy ki milyen és hogyan viselkedik, szimpatikus számodra vagy nem szimpatikus, milyen életkorú, milyen neme van, teljesen mindegy. A kezdeményező szeretet nem válogat, független a körülményektől. Oldhatatlan vágy van az emberek szívében, hogy szeressék és elfogadják őket. Ezt a szeretetet csak az újjászületett ember tudja megadni, ha a léleknek engedelmeskedik, és eldönti azt, hogy szeretni fogja őket. És akkor még a 15. vers itt ugyanebben itt az alapigében, legeltesd az én bárányaimat. Hát miután már kimentettük az embereket, a kimentett ember szükségleteire figyelve, lelkük őrzése úgy, hogy ez a legeltetés és őrzés, hogy a szeretet biztonságos hálójából ne keveredjenek vissza a halál mélységes tengerébe. Vagyis, miről szól? Miután már kimentetted őket, akkor is emberek maradnak.
És akkor sem változhat a te szereteted a körülményektől függően. Amikor már bent van valaki a gyülekezetbe, akkor is szeretni. Hogy ne kerüljön oda-vissza. Véletlenül se kerüljön oda-vissza. Ahonnan már kimentetted őket. János 13, 34, 35-ben új parancsolatot adok nektek, Jézus az utolsó vacsorán, hogy szeressétek egymást agapéval, tehát az isteni szeretettel, ahogyan én szerettelek titeket, agapéval. Ti is úgy szeressétek egymást agapéval. Erről ismeri meg mindenki, hogy az én tanítványaim vagytok, mert agapéval szeretitek egymást. Értitek most már ennek a lényegét? Hogy ide megérkezve tényleg a legvégére, hogy nem arról ismerik meg Jézusnak a tanítványait, hogy ragaszkodnak egymáshoz és kedvelik egymást, meg van egy jó közösség, hanem hogy önfeláldozó szeretettel fordulnak egymáshoz, felelősséget vállalva, kezdeményező szeretettel, ami nem függ a körülményektől. Na, erről ismeri meg a világ, hogy Jézus tanítványai vagyunk. Hogyha szeretjük egymást agapéval. Hát én azt kívánom nektek, hogy saját életetekben, hogyha tényleg ezt végig gondoltátok, hogy van egy olyan helyzet, van olyan személy, itt a gyülekezeten belül is, van olyan személy, akinek nem tudtál megbocsátani esetleg. Vagy esetleg az a teher, amit említettem ugye a legelején, az nyomja a szívedet, és nem tudod, hogy van-e abból kiút, amit te magad elkövettél. Akkor ne felejtsd el, hogy a helyreállító szeretet, a kezdeményező szeretet az ott van Jézusnál, és mert a Szentlélek ajándéka ott van rajtad, ott van benned, ezért ő szeretne a test felett győzedelmeskedni, és eldönteni az, hogy te ezzel a szeretettel fogsz szeretni, és képes leszel helyreállni és helyreállítani másokat. De a világban élő embereknek is oldhatatlan vágy van a szívükben, hogy szeressék őket ezzel a szeretettel, és másképpen ez nem fog menni. Úgyhogy ezt kívánom nektek, hogy ez jusson el tényleg a szívünk legmélyig.